A szépségápolás nem évszakfüggő, és bár furcsának tűnik, én ide sorolom a szőrtelenítést is, mert télen ugyan a ruha ápol és eltakar, ettől függetlenül kerülhetünk kellemetlen helyzetbe egy-egy nem várt szituáció kapcsán. Korábban már jártunk itt, most visszatértünk kedvenc gyantázó szalonunkba, ahol egy újjájárással ismerkedtünk meg. De mennyivel másabb ez a gyantázási forma, mint a megszokott? Sok mindenben más. Maga a gyanta, meg az összetevői is, a technika, amivel dolgozunk, és az, amit a vendég érez és tapasztal. És igazából ez a legfontosabb a vendégeknek, hogy akár 1,5-2 mm-es szálakat is el tudunk már távolítani. Ez egy nagyon nagy előny, tehát nem kell megvárnunk azt, hogy jó hosszúra megnőjön. Igen, sokan ezért nyúltak a borotvához. Igen. Egyszerűbb volt. Igen, gyorsan meg kell oldani. Erre ez egy nagyon jó megoldás. Szinte egyáltalán nem fáj. A gyanta egyáltalán nem tapad a bőrhöz, csak a szőrszálakhoz. A szőrszálakat körülöleli, és ezáltal tudjuk a nagyon rövideket szinte fájdalommentesen eltávolítani. Nagyon mélyen körülöleli a szőrszálakat. Amikor kihűl, akkor összehúzódik, és magába öleli igazából a szőrszálakat. Nem tartalmaz fenyőgyantát vagy kolofóniumot. Ez azért nagyon-nagyon jó, mert egyrészt nem kell túl forróra melegítenünk, elég egy kellemes hőfokúra, másrészt meg nem tapad, nem ragad, nem törik, ezért kényelmesebb is vele dolgozni, meg hatékonyabban is lehet vele dolgozni. Sokan például allergiások és a fenyőgyantára, itt ez is elkerülhető. Tényleg nem fáj? Nem fáj, nem, egyáltalán nem. Ugye figyelünk az előkezelésre és az utókezelésre is, azzal, hogy előkezelőt használunk. Egyrészt tisztítjuk a felületet, fertőtlenítjük, meg felpuhítjuk a szőrszálakat. Utána testápolóval beszoktuk kenni, ami egy növényi összetevőkben gazdag anyag, hidratálja, ápolja a bőrt. És ez minden testrészre alkalmas? Minden testrészre alkalmas, igen. És férfiaknál ugye ott erősebb a szőrzet. Ugyanilyen hatékony? Abszolút, igen. A mellkasát nem fogjuk, vagy ez túl hosszú ehhez? Hát a vendég most nem kérte a mellkas gyantázást, de egyébként erre is van megoldás. Szőrvágógéppel vissza tudjuk vágni ezt a szőrt egy 2 mm hosszúságra, és akkor könnyedén le tudjuk gyantázni. És az a nagyon jó ebben a termékcsaládban, hogy annak ellenére, hogy ilyen erős, meg sötét a szőrszál, nem fog begyulladni, nem fog kipirosodni, mert teafaolajat is tartalmaz. Mi a helyzet a szakállal? Ez annyira Hát a szakállat azt nem szoktuk, alkalmatlan, igen, mert nagyon-nagyon meg vannak erősödve a szőrszálak, és az azért nagyon fájdalmas. Tehát arra többször rá kéne menni, és az már kibírhatatlan. Ami most teljesen új és egyedülálló, ugye, hogy Debrecenben ez egy szakgyantázó szalon. Itt indul először a referencia kozmetika koncepciónk, úgyhogy ez az egyedülállósága ennek a dolognak most.